Sziasztok! Egy O'Henry átlók variációt szeretnénk bemutatni. Megkérem a nézőt, hogy húzzon egy lapot. Én most válaszol a makkászt. Én választom a piros sászt. Ennyi, mint a piros sászt, ide leteszem. Az övét így béveszem a pakliba. Ráteszem, és lerakom. Egy ász, két ász, és három ász. Erre rámen lap, két lap, három lap. És mindegyikre egyet, kettőt, hármat. Három különböző lapot. Ezekre is. Meg az utolsó ászra is. Csettintek. Ez nem ász. Ez sem ász. Ez sem az. És ez sem az. Ez nem az. Ez nem az. Ez nem az. De még ez sem az. Ez nem az. Ez nem az. Ez nem az. De még ez sem az. Három az már is itt van. A magyarázat. A magyarázat nagyon egyszerű. Mikor megkeressük a pakliban a négy ászt, három lapot az utolsó ász alá rejtünk. És úgy kell ezt csinálni, hogy örökké azt a kártyát válasszuk, amelyik... És azt a kártyát valójának kellene ők válasszák. Így egy olyan kártya alá kell tenni, amit nem nagyon szeretnek. Néző választ egy kártyát, most a tökászt, és én választom a makkát. Részedem, és rárakom a paklira, de ugye már rajta van a három lap, és lárakom, mintha ellenne a három ász. Egy ász, két ász, három ász. Mondom nekik, de közben egyik sem ász. És rárakok egy ász, két ász, három ász, de ezt nem kell elárulni, és akkor mindegyikre rárakok három lapot. Így mutatom nekik, és akkor már akármilyen mozdulatokkal, és megmutassuk, hogy ezek nem ászok, azok nem ászok, és azok sem ászok. Köszönöm, hogy megnézted a videómat.